Sziasztok! Egy rövid kismamás átmozgató jóga sorral jövök nektek. Most már én is a kisfiammal együtt jogázom, és így tartom a jógaórákat, és hát a különlegesség, hogy most már kismamaként a kismama jógaórákat is. Na szóval, ez a jógasor, ez alkalmas lesz arra, hogyha első trimeszterben vagy, akkor azt szoktam javasolni. Ha korábban sportoltál, hetente legalább 3-szor az elmúlt 6-8 hónapban, akkor csinálhatod, ha nincsen kontraindikációja, nem érzed kellemetlennek, és nincsen orvosi ellenjavallat sem. Mindig meg szoktam kérni a kismamáimat, hogy konzultáljanak az orvossal, a védőnővel, nyilván ők döntik el, hogy a kismama jóga órának mikor állnak neki. Ha alapvetően sportos életmódot folytattál, valószínűleg nagyobb változás lenne az, hogyha befejeznéd azt, mint hogyha ugyanúgy, csak csökkentett intenzitással folytatnád. Viszont, ha eddig nem sportoltál, és most kismamaként vágsz bele, akkor várd meg a 13. hetet legalább, tudjuk le az első 12 hetet, nyugodjunk meg, legyünk túl az ultrahangokon, meg az első genetikain, mondja meg mindenki, hogy minden fasza is csináltunk mindent, és akkor utána gyere el kismama jogázni. És most akkor nézzünk néhány olyan sort, ami jól eshet a második-harmadik trimeszterben. Ha inni kell, igyál közben, ha pisilni kell, menjél ki pisilni. Hogyha bármikor rosszul érzed magad, felmegy a pulzusod, dobog a szíved, hány ingered van, akkor pedig állj meg egy pillanatra és szusztanj. A kismama jógaóra nagyon kis engedékeny, és nagyon-nagyon arra ösztönöz, hogy figyelj magadra és a kisbabádra. Ezt a kettős figyelmet érdemes tudatosítani, és amellett, hogy a saját testedet nézed, hogy mi esik jól neki, figyeled azt, hogy a kisbabát hogyan és miként jelez. Ülhetsz sarokülésben, vajraszanában, ott figyelj rá, légy szíves, hogy húzd ki magad, fejtetővel nyújtózz fölfelé, szóval nem görbülünk, hanem kiegyenesedünk. Ülhetsz téglán, ez jól fog esni, akik még nem próbálták, nagyon el szokták mondani, hogy ez klasszul esik, hogyha van otthon jógatégla, egy vastagabb lexikon, vagy van jógapárnád, vagy van még egy szőnyeged, azt összegörgeted, és akkor magad alá teszed, és nem simán keresztezett lábülésben ülsz a szőnyegen, hanem ide a popid alá teszed, egy kicsit meg fogja emelni a csípődet, és ez isteni. Ez nagyon-nagyon jól esik. Jó? Ládrészeket forgasd ki magad alól, ülőgumokkal nyomd a matracot, sarkadat húzd fel a gázhoz, a másik sarkad rakd elé, engedd ki a hasad. Minden jogaórán úgy kezdjük, hogy szippantsd be a hasad, köldök közelít a gerinced, ezt elengedheted, valamennyire tartsd meg, de ez a 9 hónap ez nem arról szól, hogy kockahasunk lesz. Fejtetővel nyújtózz meg fölfelé, vállakat hátrafelé, lefelé forgasd, tenyerek maradhatnak itt a combokon, fölfelé is forgathatod a kezeket, összecsippanthatod hüvelykés mutatójadat Gyána mudrába, majd megfoghatod a babádat. És csak 3 jó mély belégzéssel érkezd meg. Mély belégzés. Hosszú kilégzés. Belégzés. Kilégzés. Még egy belégzés. És kilégzés. És először ne tegyél semmi más, csak figyeld meg a téged körülvevő hangokat, zajokat, minden külső neszt. Lassan kezdj el egyre beljebb és beljebb koncentrálni. Lazítsd el a tested a lábujjaitól, egészen a fejed búbjáig. És figyeld meg, hogy van ma. És a méheden belül a kisbabát. Figyeld meg a kettőtök kapcsolatát, ahogy szívdobban a szíved alatt.
Lassan érkezz meg. Védj egy nagy levegőt. Pocakodról vagy a combodról emeld el a kezeket. Érintsd össze a tenyereket a mellkasod előtt. Dörröld össze őket, forrósítsd föl. Mind helyezd az arcod elé őket. Zárd az ujjakat, úgy pislog néhányat. Szívítsd össze újra a tenyereket, dörröld össze megint a kezeket. Helyezd őket ismét az arcod elé. Zárd az ujjakat, puhányítsd ki a szemed, és szívítsd át a tested. Jogatéglát vedd ki popsid alól, és gyere 4 kézlábtartásba a jógaszőnyegen. A belégzésre középhelyzetben vagyunk, a tenyerek a vállak alatt, térdek a csípő alatt, 3. trimeszterben annál nagyobb a tárpeszünk. Fejtetővel előre, ülőgumokkal hátra törekszünk, tenyerekkel toljuk el magunkat a matractól, nem esik be a mellkas. Könyökhajlatok egymást nézik, innen előről ide forgatjuk őket, a haset egy kicsit megtarthatod. Belégzés, kilégzésre domborítsd a hátad, nézd meg a babát. Belégzésre vissza közép, kilégzésre domború a hát. Belégzés közép, kilégzés domború, belégzés közép, és kilégzés domborít. Belégzésre gyere vissza középre, jobb oldalon a fejed és a popsid közelítsd egymáshoz, mint hogyha egy ilyen hajtogatott kifli vagy félholdacska lennél. Belégzésre vissza közép, kilégzésre bal, belégzés közép, kilégzés jobb. Belégzés közép, dorsó, bal. Belégzés, gyere vissza közép, bal tenyér a bal, bal tenyér, fejeddel egy vonalba, jobb karoddal nyújtóz fölfelé törekszünk jobb ujjvegyekkel, hátra lotál a jobb váll. Kilégzés, letesz, belégzés balké, kilégzés, letesz, belégzés még egy jobb. Leteszt, és bal. Letesz. Hozd vissza a tenyereket a vállaid alá. Belégzésre nyújtsd hátra a jobb lábad, írd le néhány kört kifelé a bokával. És befelé. Jó. Hozd oldalra a jobb lábadat, lábfejed, így áll, nem pedig így, és a lábujjad, meg a térded egy vonalban van. Tenyerek elől. Belégzésre hintázunk előre, kilégzésre hátra. Belégzés elől, kilégzés hátul. Annyira gyere hátra, és annyira gyere előre, amennyire jól esik a csípődnek. Ha egész pici hinta esik, jól tégy úgy, ha nagyobb, akkor úgy. Belégzésre állítsd meg a mozgást, jobb karoddal nyújtózz föl, kilégzésre a jobb tenyered, dugd át a bal hónaljad alatt. Belégzésre vissza, kilégzésre csavar, belégzés vissza, kilégzés csavar, belégzés vissza, kilégzés csavar, belégzés nyújtózz föl, jobb tenyér, jobb csípő, bal tenyér, bal csípőn. Belégzés nyújtózik a kar, jobb tenyér a jobb combon, és döntünk el jobbra, bal váratál hátra. Belégzés vissza közé, kilégzés, 4 kézlábtartás, összeszed a láb. Megfordulok, hogy jobban lássatok, kinyújtjuk a bal lábat, térd, lábujjak egy vonalba, belégzés elől, kilégzés hátul, belégzés elől, kilégzés hátul, belégzés elől, kilégzés hátul,
belégzés elől, bal kar emelkedik, kilégzés, dugd át a jobb hónaljad alatt, nézz utána, belégzés, vissza, kilégzés, csavarna, még 2, belégzés, kilégzés, utolsó belégzés, kilégzés, belégzés, nyújtóz fel, bal tenyér, bal csípő, jobb tenyér, jobb csípő, nyújtózik a kar, kilégzés, bal kéz, bal tenyér, bal tenyér, bal láb, jobb kar, nyújtózik a fül mellett, rotál hátra a váll. Belégzés, vissza közé, és kilégzés, 4 kézlábtartás. Belégzésre középhelyzetben vagyunk, kilégzés, domború a hát, belégzés, vissza közép, kilégzés, domború, nyújj hátra, zárd a nagylábújakat, vidd ki a térdeket oldalra, és így foglal helyet a sarkaidon. Pocakot tedd le, pocakodra tedd rá a tenyered, hunyd le a szemed, szusszanj, lélegezz. Nyisd ki a szemed, és köszönöm szépen, ennyi lett volna. A többit a kismama jóga órákon. Sziasztok!